kijött az Alpoknak a legújabb fajta teje, ami nem igazán tej, de tejízű, de növényi tej, de olyan az íze, mint az igazi. Na mindegy, egy laktózérzékeny vagyok, és már 2,5 éve nem ittam tejet. Úgyhogy nagyon remélem, hogy most visszaemlékszem rá, hogy milyen íze van. De jöjjön is a Tej Taste Test. Igen, Tej Taste Test. Na már fel is ráztam, úgyhogy nézzük meg, hogy milyen lesz. Ez nem volt, ez nem bírom!